Nézzük meg, hogy tudunk üvegfelületeken valósághű tükröződést megjeleníteni. Ehhez a tanfolyam mappában nyissuk meg az egyes kültéri rendering tanfolyam háttér visszaverődéshez profile-t, és nézzük meg 3D-ben is. Én már beállítottam egy perspektívát, válasszuk ezt, és készítsünk egy renderinget különálló rendereléssel. A felbontás értéket most alacsonyan hagyom, hogy gyors legyen a rendering. A renderelés készlet Q1 az teljesen megfelelő, nincsenek mesterséges fényforrások a jelenetben. A napfény az felhős nappali égbolt, a dátum, amit beállítottam, tehát március 19-e, háttér az egy egyszínű fehér háttér, és indítsuk is el a renderinget. És már látjuk is az eredményt. Oké, meg is vagyunk vele. A kültéri renderingeknél problémát szokott jelenteni az üvegfelületeken, amikor is a kamera mögötti rész, horizont jelenik meg. Ugye erről a úgymond fekete foltról van szó, ugye itt a fekete rész, az a horizont alatti rész, a fölötte, tehát ez a kékes szín, ez pedig maga az ég, és ezzel nincs is probléma. A probléma pont ezzel a fekete folttal van, ami nagyon csúnya renderingen. Hát hogy tudom ezt eltakarni, ezt a fekete foltot? Például megtehetném azt, hogy objektumokat helyezek el a kamera mögött, mint mondjuk fákat, bokrokat, sövényeket. Hát ezekkel az a probléma, hogy miután 3D-s objektumok nagyon megemelhetik a projektnek, pontosabban a 3D-s nézetnek a felületszámát. Egy nagyon egyszerű megoldást fogok most mutatni, méghozzá egy falat fogunk elhelyezni a kamera mögött, és erre a falra egy képet fogok tenni, és már meg is mutatom, hogy milyen képről van szó, itt az anyagmappában található háttér tükröződés. Tehát ezt a képet fogom elhelyezni, hogy ennek a képnek a tükröződését lássam az üvegfelületeken. Lépjünk ki a rendering ablakból, és most a 2D-s ablakot aktiválom. Ugye itt van a kamera, tehát a kamera mögé fogom elhelyezni a falat, és most anélkül, hogy beállítanám a paramétereit, elhelyezem ezt a falat, nézzük is meg 3D-ben, és most asszonometriára teszem. Hát egy kicsit emeljük meg, és utána majd meglátjuk, hogy mennyire kell még módosítanunk a méretét. Tehát erre a felületre szeretném a képet elhelyezni. A képet a 2D-s ablakba fogom behúzni. Helyezzük el ide, és elmentem anyagként. Mentés anyagként. A nevén most nem módosítok, a kategóriánál is megfelel a saját kategória. Egy dolgot módosítok a paramétereknél, méghozzá a pozíciónál a mozaik helyett a nyújtást választom. Jó, meg is vagyunk vele. Objektumok, saját, egyebek, és itt is van. Húzzuk rá a falra. Az első dolog, amit ellenőriznünk kell, a fal és a képnek az arányát. Ellenőrizzük le, tehát nézzük meg először is, hogy a falnak, pontosabban nem a falnak, hanem a képnek milyen méretei vannak. És láthatjuk, hogy ez egy 2000x1126 pixel. Tehát a vízszintes értéke, ugye a 2000 pixel, az kb. Kétszerese a magasságnak. Körülbelül ugyanígy kell beállítanunk a fal méreteinek az arányait is, azért, hogy a kép az ne legyen eltorzult. Tehát itt ugye egy
ahogy mondtam, kétszerese körülbelül a hossza. Nézzük meg most a fal esetében, itt lehet látni, hogy ez kb. 16 méter a hossza. A magassága pedig 4 méter, tehát feltétlenül a magasságát meg kell emelnem, hogyha ez 16 méter volt, akkor körülbelül olyan 8 méterre emeljük meg, tehát itt módosítom a magasságot 8 méterre. Hát feltétlenül lejjebb kell tennünk a falat, nézzük meg, hogy a relatív magasságra mondjuk egy -1 méter, hát még így is magas, hiszen csak ezt a fűrészt fogom látni, tehát akkor még változtassunk rajta, mondjuk 1,3, ez így körülbelül talán megfelelő lesz. Készítsünk egy renderinget. És mindjárt összehasonlítjuk az előzővel, ugye ezzel a képpel. Picit kisebbre szeretném tenni. Hát igen, tehát a fekete foltot már nem látjuk, hanem azt a zöld részt, azt az erdős részt, ami a kép mutat. A probléma az, hogyha én egy falat helyezek el, főleg egy ilyen magas falnál, ugye 8 métert adtam meg, hát le fogja árnyékolni az előttem levő részt. Ez az egyik gond. A másik gond, hogy főleg itt a földszinten lehet látni, illetve ezen a részen is, ahogy maga a fal tükröződik, és ilyen sötét-kék színe lesz. Én azt szeretném, hogy a fenti rész, tehát az égnek a része, tehát innentől felfelé maradjon meg az eredeti. És a horizont lenti része pedig legyen ez a zöld rész. Hogy tudom ezt elérni? Menjünk vissza a projekthez, és menjünk vissza a kérdésablakba. Ezt úgy fogom megvalósítani, hogy magát a képen változtatok, méghozzá úgy, hogy a képnek a zöld részét, tehát ezt a részét meghagyom, és a fenti részét, ahol az ég van, azt pedig átlátszóvá teszem. Ehhez, és akkor most egy kicsit ránagyítok, ehhez a szerkesztést fogom használni, méghozzá a kép átlátszóvá tételét. Hát itt ugye nem tudom egy klikkel kiválasztani a kék színt, hiszen különböző kicsit fehéres, szürkés színek is találhatók, de mondjuk kezdjük kiválasztani ezt a területet szín alapján, akkor nézzük meg egy kicsit a világosabb kéket is, és akkor így több lépéssel kitörlöm a képnek ezt a részét. Itt még ugye van ez a kicsit szürkés, de most már egész jól állunk, még itt hiányzik, és szinte meg is vagyunk vele. Tehát így a képnek csak a zöld, tehát a bokros, erdős részét hagytam meg. Mentsük el most megint, természetesen anyagként, és megint nyújtásra teszem. Jó, menjünk vissza. Itt most visszaállítom az axonometriát, mert könnyebben rá tudom húzni. Itt is vagyunk vele, és akkor most lecserélem erre az anyagra. Mielőtt újra renderinget készítenénk, még módosítanunk kell a falnak a többi oldalát is, tehát a vastagságát, illetve a hátsó oldalát, mert ha nem, akkor a fal folyamatosan árnyékolni fog. Tehát válasszunk ki egy teljesen átlátszó anyagot, és ehhez például használhatnánk itt az üvegnél, mindjárt itt van, ez a teljesen átlátszó anyag, ezt fogom
ráhúzni mind a vastagságra, mind a falnak a másik oldalára. Ellenőrizzük le az anyagkeresésnél, ugye ez teljesen átlátszó, tükröződést vegyük vissza nullára, és minden értéket hagyjunk nullán. Készítsük el a renderinget. És akkor most hasonlítsuk össze az előző képpel. És így már sikerült elérnem azt, amit szerettem volna, tehát nem a fekete foltot látom, tehát a tükröződésnél, hanem a képen látható zöld, bokros, erdős részt, és az e fölötti rész pedig megmarad az eredeti ég színének. Az, hogy ennyire homályos, tehát hogy nem lehet teljesen tisztán látni a képen látható részleteket, az nem probléma, hiszen itt azért csak egy tükröződésről van szó.